Sándorka. Mikor ezt a nevet leírom, azt szeretném, ha tavasz volna már, hogy valami szép piros rózsalevélre írhatnám föl a Sándorka nevét szivárvány színű pávatollal. Az apukája ugyan, aki itt házmesterkedik nálunk, azt mondja, hogy nem érdemelné meg azt az ő fia, de én tudom, hogy megérdemli. Soha se lesz belőle szolgabíró, mert nem fog az esze, Sóválja meg nagy szürke fejét a házmester bácsi, ahogy udvarsöprés közben beszélt be eredek vele. Hatodik hónapja deák már, és még most is mindig sírva mén az iskolába. No, no, mondom én erre. Nem csak az esze teszi ám az embert, hanem a szíve is. Már pedig a sándorka szívét aranyból kalapálta a jóisten. Kérdezze csak meg a szultánkutyát, hogy szereti-e úgy a szolgabírót, mint sándorkát szultán kutya, ahogy a nevét hallja, egyszerre kiüti a fejét a házából. Nagy, ormótlan feje van, akkorák a szemei, mint a kávés fincsa, s mindig haraggal vannak tele. Csak akkor szelidül meg a nézése, mikor Sándorkát látja. Olyankor a szultán még mosolyogni is tud, még akkor is, ha az öreg hamvas látja a Sándorka vállán. Most azonban nem látta Sándorkát, azért nagyot mordult, s visszabújt a vackába. Ti veletek nem érdemes szóba állni, bizonyos vagyok benne, hogy ezt morogta. De az egész ház így van Sándorkával, nem csak az öreg házőrző. Csak meg kell nézni, mikor elindul az iskolába, milyen sokan néznek utána szeretettel. Itt van mindjárt az öreg bolcafa a kapuban. Akármelyikünk ment el alatta a télen, minnyájunknak a nyakába rázott egy csomó havat. Sándorkára egy szemet se hullatott soha. Csak mikor kiment a kapun, akkor tapsikolt utána az ákhegyeivel. Csak bátran, Sándorka, bátran, szorítsd meg azt a palaveszőt, hogy ne ficánkoljon a kezedben. Bóbás galambok mindig utána turbékolnak a háztetőről, a fürgébbek még körül is csattogják. Ne félj, Sándorka, nem csak a szolgabíróra süt ám a napvilág. Pipiskék kergetőznek az útszélen, azok is, mint utána kiabálnak. Kalács, kalács, ne félj, Sándorka, nem csak a szolgabíró eszik ám kalácsot. S bent az iskolában is mindenki szereti Sándorkát, akármilyen gyámoltalanka is. A napsugár az ő padja szélén táncol legszebben, a kájhából ő rá a legpirosabb parázs, s a nagy fekete tábla is úgy néz rá, mintha szeretne megindulni a hosszú lábaival, és odaállni elejbe. Ugyan, Sándorka, ír rám valami takaros gácsérfarkó betűt. Gácsérfarkó, gácsérfarkó, gondolkozik Sándorka lehajtott fejjel. De csak nem tud rájönni sehogy se, hogy erbetű annak a becsületes neve. Hiába, nem nekem való tudomány ez. Hajtja a humlokát az erős kis tenyerébe, S észre sem veszi, hogy egy-két könnyet is perget bele. De a tanító bácsi észreveszi. Olyan annak a szeme, mint a sasnak. Oda lép hozzá, és megsimogatja a csapzott szökhaját. Nos, Sándorka, szereted-e a mókus kenyeret? Cukros koppan a padon, fölnéznek a palattábláról a többiek, s mosolygást tündöklik mindenfelé az ártatlan kis szemekben. Ugyan ki lehetne irigy Sándorkára, akit csak szeretni lehet. Igen, még az öreg Tamás bácsi is úgy néz rá minden délben, mintha szeretné megsimogatni a gömbölyű piros képét, ahogy kirózsálik a kopot nyúlbőr sapkából. Nini, még meg sem mondtam ki ez a Tamás bácsi az a csonka kezű öreg honvéd, aki minden délben ott áll az utcasarkon, mikor jönnek kifelé az iskolából a gyerekek. Szeret elnézelődni a kicsi ember bimbókon, megigazítja a táskájukat, átsegíti őket vízen, sáron, s ha nagyon jó kedve van, akkor a sapkája széléhez emeli az ép kezét, és elkiáltja magát. Éljen a haza! A gyerekek sokat találgatták maguk közt, ki lehet ez a figurás öreg bácsi, s a minap megkérdezték e felől a tanítójukat is. Szent ember az fiúk, megérdemelné, hogy minnyáján megcsokoljátok a kezét, felelte a tanító bácsi, s elmesélte nekik a szabadságharc történetét. Kipirultak a kis arcok, összevillantak a kis szemek, összehajoltak a kis fejek, s addig csacsogtak a kis szájak, míg a legnagyobbik fiú ki nem mondta a végzést. Holnap mindenki adjon valamit Tamás bácsinak. Mindenki, dobbant meg Sándorka szíve ijedtében, hiszen ő neki nincsen semmie. Egész délután keresgélt az udvaron, de nem talált semmi szépet. Egy körte muzsika volt minden játéka, azt odaadná szívesen, de azt Tamás bácsi nem tudná fújni, mert nem ismeri a fortéját. Csak akkor szól, ha szívják. Ha fújják, akkor csak szuszog. Hirtelen világosság gyulladt a Sándorka ködös kis fejében. Tud ő egy verset a honvédekről, azt mondja el Tamás bácsinak. El is mondta mindjárt a szultánnak is, a hanvasnak is, az öreg bocának is, a galamboknak is. Azok mind azt mondták rá, hogy nagyon szép. Szép is lett volna az nagyon, csak hogy másnap reggel már nem tudta olyan szépen elmondani Sándorka. Mentül közelebb ért az iskolához, annál jobban akadozott. Egész délelőtt mondogatta magában, leszekte a fejét, összeszorította keményen az öklöcskéit, s mire megkondult a déli harangszó, akkorára csak ugyan ment is a vers, mint a vízfolyás. Tamás bácsi most is ott várta a gyerekeket a sarkon, sapkájához emelt kézzel. De mire kimondta volna, hogy éljen a haza, akkorára megrohanta a kis és negyven kis torok süvítette körülötte. Éljen, éljen, éjjen! Átfogták a lábát, teli virággal, drága cukrokkal, süteményekkel rakták tele a zsebeit, szép fényes pénzeket is hullajtottak bele. S az öreg hős nem tudott szólni semmit, csak eltakarta a szemét a karjával. Befelé fordult a falnak, és zokogott, hogy csak úgy reszketett bele öreg teste. Arra fordult meg, hogy könnyű kis kézfutkározik futkározik a karján, mint valami egérke. Már elmentek a fiúk, a magára maradt Sándorka bögdöste az öregembert. embert. Fehérhajú öreg honvéd mondta el a versből az első sort, s kimeresztett szemmel nézett maga körül. Kereste a többi sort, amik hirtelen kiszöktek a fejecskéjéből. Fehérhajú öreg honvéd Fogott neki még egyszer, de most már reszketett, mint az öreg bodzán a száraz levél. Tessék, kis barátom, hajolt le nyájosan Tamás bácsi, mit akarsz mondani? Én, én szeretnék a bácsinak valamit adni, budjant ki a könny a gyerek szeméből. Lássuk, szolgám, lássuk, bíztatta az öreg ember. Bácsi, én, én nem tudok mást, én megvetem a hengerbuckot, ha akarja. Pirult ki a sándorka orcája, és már akkor vetette is a bukfencet a havasföldön, De olyat ám, hogy csak úgy nyekkent. Avval elfutott, mint a nyúl. Az álmos felhők alól kisütött a nap, és körülvette sugaraival, mintha angyalok dobáltak volna csókokat utána.